Kicsikém, kelj fel, iskola. Ha-ho! Fáradt vagyok. El fogsz késni. Honnan? Haj. Vajon honnan, Sziszi? Készülj el és kelts fel a húgod. Itt vegyek fel. Szerintem ez jó lesz. Felkeltem Hugit. Hugi, ha-ho, iskola! Kitty! Anya, még egy 5 perc. Így is már 7 óra! Rendben. Készülődj, gyere, és aztán nyomás kifelé. Szerintem ez jó lesz. Kész vagyok, bocsika. Most várjunk a buszra. Miután odaértek. Most miért ilyen üres az egész? Nézd meg az időt. Uramisten! Mi a baj, Sziszi? Mindjárt 8 óra. Tudod, hol van az osztálytermed, ugye, vagy nem kell elkísérni? Elkísérsz? Gyere! Köszönöm, hogy elkísértél. Elnézést a kísérsért, tanárnő. Már beírtunk hiányzónak, és igazolatlan hiányzást kapsz. Ülj vissza a helyedre. Fú, anyám megöl. Sziszi, hol voltál? Fú, a hugomra kellett várnom. Lemaradtál valami nagyon jó dolgokról. Például... Sziszi, Stacy, csöndet. Elnézést, tanárnő. Akkor számoljátok ki. És gyerekek, egyébként azt a... Jó, menjetek. Bocsánat. Bocsánat. Egyébként Katie hol van? Nem tudom, de nagyon fontos dolog történt. Micsoda? Ja, és egyébként miért nem Nóra néni jött be? Épp ez a baj. Reggel Klári néni bejött. Igen. És körülbelül 5 perc múlva a hátám mögé nyúlt. Igen. Majd kivette egy fegyvert a kezéből. Micsoda? Hogy mi? Jól hallottad. És a hátsó sort elpatorolta. Hogyha nem megy el, lelövi. És délben hazamegyünk, nem fél 2-kor. Hát ez nagyon fura. El kell mondanom egy fontos dolgot. Szerintem már elmesélte nekem Stacy. Akkor rendben van. Fú, becsengő. Gyere. Megyek. Délben. Valamennyi dologból jó is, hogy délben hazamehetünk. Ugye? Sziasztok, diákjaim! Klári néni? Igen, de nem mentek el innen. Nyugodtan gyertek velem, de megtarthatjuk a következő órát. Miért nem jöttök? Elnézést, Klári néni, de már írtam anyukámnak, hogy hazamegyek most, és aggódna értem, ha nem mennék haza. Mit mondtatok? Természetesen megyünk. Csak mondom, mit mond. Úgy is csináld. Várjatok meg, léci. Hol vagyok? Fú, ez a zene nagyon érdekesít. Szia, kisdiákom!
Folytatjuk.